Remélem most már jó lesz. Ott egy fa. Gyorsan vágjunk. Jaj! Vissza. Így. Azért figyelni kell, bármikor meg tudunk halni. Ja, még annyit elmondanám, hogy ha meghalunk, bocs, de a sorozatnak vége, de nyugi, még a csatornán lesznek tartalmak. Jó, itt egy jó nagy kanon, nagyon jó. Akkor vágjuk fel, békésen. Nem fog itt hátam mögött egy creeper, és fel fogja rompasztani engem, annak nem fog örülni. Jó, még 2-t kell szereznem. 6 elég is lesz. Így. Gyorsan. Jaj, ide leakjuk a 20-at. A crafting table. Jó. Jó. 16-ot kiszedtek. Most már a kőknek a számolója már 16-ra ment. Remélem 16 még a kemencével is jó lesz. Jó, 11, 12, 13, 14, 15 és utolsó 16. Jó? Jó, összejössz. Jó, így. Így. Még kijönne ebből egy kemence is. Ebből a kettőből már nem tudom, mit fogok csinálni. Jó. Szedjük ki ezt. Jó, megvan. És még a baltával is ez. Most kaját vazászunk. Nem lehet megölni ezt, hogy volt. Saját maga leesik. Azt a mennyi csirke van ott! És a bárány első, tudjátok. Most komoly, egy darab. Jaj, tényleg, így kell. Most egy darab, egy fucking darab, srácok. De jó. Boci, tárka, sefüle, nesze. Ó, csirke. Vissza. Így. Jó. Sok kaját hozok. Hogy legyen elég. Vándorolunk. Utána megyünk bányászni. Csirke uraság. Nézzétek. Itt van csirke uraság. Viszlát. Jó, még itt van egy tehén. Bárányok! Ugye az nem hiszek a szememnek. Bárányok? Nem baj, most nehezen fogom megenni. Köszi. Így is tölti a HP-t. Gyere ide, barikák! Szétrugom a kis feneteket. Feneké. Erre gondoltam, srácok. Itt erre. Azonnal fogok. Jó. Így ágyat csinálunk. Így. Mondtam, sok hús fogunk. 12 perc. Jó, csinálunk egy ilyent. Utána 8 kijön, amúgy egy merrél. Jó. 2 tárgy már ki is jött belőle. Fel is vesszük. Így. Jó. Így. Na amúgy, várjatok. Amúgy, ha tetszett a videó, akkor nyomjátok egy lájkot, utána iratkozzatok fel a csatornámra. Na, sziasztok!